160 milliárdban kerül a 3-as metró felújítása. Ebben benne van a kocsik felújítása is, vagyis nem lesznek új szerelvények a 3-ason. Lesz viszont hitel. 60 milliárdot kér kölcsön Budapest, a maradékot pedig uniós forrásból fedeznék. Erről döntött rendkívüli ülésén a fővárosi közgyűlés. László Pál járt a városházán. Utolsó egyeztetés, még lézengő képviselők, de Tarlós István rövidesen belecsap. Rendkívüli ülést tart a fővárosi közgyűlés, az utolsót a ciklusban. Nem is olyan fárasztott, két napi rendi pont van, és a második pont a metró, a 3-as. Ami most így néz ki. Sőt, nemrégiben a Metróért Egyesület vezetője azt mondta, százak is meghalhatnak, ha egyszer itt tűz üt neki. Van rá esély. Tehát én azt állítom, hogy ennek a vonalnak, ami 1976-ban készült, 80-ban készült, 81-ben készült, a szellőző berendezései ma már korszerűtlenek. A sincsere már elindult, éjszakánként a kritikus szakaszokon cserélgetik a vasakat. És most, illetve azt követően, hogy az önmagában is jó hosszú tervezési szakasz befejeződik, az egész vonal megújulhat. A kocsik is megújulhatnak, vagyis nem vesznek új, csendesebb szerelvényeket, hanem a régieket újítják fel. És az ellenzéknek ez a legnagyobb baja. A kezdés előtt sorban álltak a kamerák előtt. Semmilyen háttértanulmányt, vagy dokumentációkat, vagy elemzéseket nem látunk arra vonatkozóan, hogy miért éri meg ezeket a 30 éves szerelvényeket felújítani, amiről mindenki tudja, hogy gyakorlatilag teljesen nullára vannak amortizálva. És az Együtt PM nem is szavazta meg az előterjesztést. A szocialistáknak más nem tetszik. Ma ennek a 65 milliárd forintos hitelnek, amiről szó van, egyáltalán nincs visszafizetési fedezete. Ehhez képest mégis megszavazzák, ha jól értem. Mivel a városvezetés semmilyen érdemi alternatívát nem nyújtott be. Kénytelenek vagyunk megszavazni, mert azt viszont nem hagyhatjuk, hogy ne történjen semmi a vonalon. Mert az MSZP-s Horváth Csaba jó előre bejelentette, hogy igen gombot nyomnak. Közgyűlés 28 igen szavazattal, két ellenszavazat ellenében elfogadta az előterjesztést. És sikerült is megszavazni az előterjesztést. Ezek szerint a főváros 60 milliárd forintnyi hitelt vesz fel a kocsik felújítására. Kormánygarancia egyelőre nincs, de Tarlós István szeretné, ha lenne. A teljes projekt nagyjából 160-170 milliárd forintba kerül. Ehhez képest, ha új kocsikat is vennének, az mindössze 20 milliárddal dobhatná meg a költségeket. Tarlós szerint azonban ez a legjobb megoldás. Sokkal jobb felújítani, mint semmit nem tenni. Ez is rengeteg pénzbe kerül. Ezt a munkát legalább 15 évvel kellett volna kezdeni. Uniós támogatási keretek az országba is szűkültek, ezt ön is tudja. Ez a döntés született, hogy a egyharmaddal drágább új szerelvény vásárlás helyett felújítás legyen. Ennek ellenére a főpolgármester abban bízik, hogy csak belefér valahogy a 3-as metró felújításának egy része az uniós keretbe, és nem kell a város saját forrásait erre fordítani. A Népszabadság már egyenesen arról írt, hogy a főgáz részvényeiért kapott 42 milliárd forint is erre mehet. Tarlós szerint azonban erről szó sincs. Én is olvastam ezeket az írásokat, nem kívánom megnevezni a lapot. Én annak a lapnak a fővárosról szóló tudósításait már rég nem olvasom. Minden esetre a szerelvények felújítása 2015 végére, 2016 elejére fejeződhet be. És ha lesz a többire uniós pénz, akkor 2019-re az is véget érhet. László Pál, Hír 24.